Sziasztok, ez egy újabb videó, és ebben a mai videóban ígértem, hogy lesz egy második része ennek, és ezt már nem egyedül fogom megcsinálni, hanem itt tart velem Nono. Hellosztok! Nos, akkor indíthatjuk is, nem? Joinolj rám. Ez a valóságban Lisa megint átjön hozzánk, akkor az lesz, hogy megmutatjuk egymást. Csak mi mindig nem jött össze egy ilyen 25 feliratkozó. Én 50 feliratkozókkal fogok majd streamelni gépen. Akkor play-el, jó? Én leszek a börtönszellák valami. De te ne legyél hol van Grünoncsi. Szia, Grünoncsi. Aki akarja, jelöljön be Robloxon, mert... Nekem az a nevem, hogy Jonas, ne Marian, csak hát én átváltoztattam a nevemet, mert uncsi volt. Nekem az a nevem, hogy Émike 029. Ha nem látok meg Jonas, nem Mariana, akkor nyugodtan írjátok be ezt a Reka imádó. Jaj, leestem. Amúgy mi kell ezt a tárnak kivítom, csak fújjam a pályát. Seriously. Várjál, mondom. Itt már mennyire jól nézek ki ezzel a pereccel. Megeszem. Ha tudják, hogy honnan szedtem ezt a perecet, akkor csak mentettem. Lehet menteni. Emlékeztek, amikor csináltam azt a videót? Ez most béna volt. Amikor csináltam azt a videót, hogy ezt kipróbáltam, és most megpróbáljuk egyedül kivinni. Kérlek, Nono, ne szaladj el, hogy én nem megyek. Már leugrottam, megvárlak. Hol vagy? Hát leugrottam, ahol van már, hogy tudod, kiszabadultunk a börtönből, és akkor már látjuk a Gerli bátyját. Itt vagyok, ahol izével kell kijutni. Gyere! Gombbal? Nem, hanem itt van az a... Csavarhúzó? Igen, az a csavaros valami, én ott vagyok, és most ki kell ütni. Úgyhogy gyere, siess, mert nálam van az a... Nem tudom mi ez. Meg nálam is van, de mindig. Már leugrottam. Na most megvárjuk, úgyhogy... Kérlek, iratkozzatok fel. Meg lájkoljátok ezt a videót. Ha meg lesz a 100 feliratkozó, ünnepelni fogunk egyet. Ünnepelünk, és majd lesz egy olyan, hogy ti írtok nekünk játékokat, és kipróbáljuk. Lehet, hogy én egyedül, lehet, hogy Nono egyedül, lehet, hogy mi ketten. Majd be fog jönni a soron ebbe a videócsatornába Sophie is, csak ő most nem csatlakozott. Amúgy azért, mert nem mondom el a titkunk. Akkor hogy? Már látom a Gerit. Írjatok nekem feladatokat, és azt majd meg fogom csinálni, csak légy szíves olyan spárgát, és mit ne írjatok, mert nem tudok cigánykerkezni semmi, hanem ilyen feladatokat, hogy mondjuk egyek meg egy narancsot, ilyesmi. És akkor... Hát de gyere már ide! Nem tudom felmenni. Ide, gyere! Ott a csatornán, gyere csak! Én mikor már leugrottam. Menjél! Majd találkozunk. De te már ezen a izén túl vagy?
Igen, átmentem, azt leugrottam. Ez már. Ez Utálom. a másik videóban nagyon félidegesített, hogy nem tudok jump. Vagy, tempó. És itt a legvégén halok leg. Jó. Na, Tudom. ja, itt van. Te már ezt átütötted? Igen, szia. Szia. Geri! Hagyjál. Görbegy. Nyomd meg a gombot. Hogy piros legyen. Menjél rá. Belépettem. Geri, fingers beker. Meghalt. Lépcsőn! Meghaltam. Gyere fel a lépcsőn, és látsz egy... Piros legyen? Igen. Piros. Te itt jön utána ma a Geri. Geri a rendőrös bekár. Oda ugorj fel! Azaz! Szia. De valaki megölt. Igen, ez a... Izé-bizé. A fegyverére, a hamburger fegyverre. Nyugi, feljöttem már ide, megjöttem. Meglő! Ez nem fegy. Ó, véletlenül estem. Várok a budinál. Aranydollár! De ez nem ér, lelő. Ugye? Nem engedi, hogy oda menj. Én már átjöttem. Jó, most nincs itt. Igaz, halleluja. De jó leestem. Hello. Nem te vagy. Hol vagy? Én itt. Gerzinél? Igen. Most megyek a csatornába. Ha itt vagyok a budiba. Szopni Én volt. tudom, mi van. Itt az egyikbe Áfrikali. Én ezt egyből kivittem az előző részben. Emilkám, elsőt megyek én a gyergyére utána, mert leszakad. Jöhetsz. Ja, az leszakad? Oké. Vedd fel a pénzt. Ja tényleg, ja, minden pénzt, amit látunk, azt fel kell venni. Én nekem már tudom. Így ez baby könnyű. Arra jön a... Hát, Gyere ide. most jön. Vigyázz, menj be. Toyota. Az éppen beértett. Az utolsó. És itt meg már mászunk fel. Hát menjél már. Én jövök, gyere. Inkább megöletem. Nem tudom, hogy itt mit kell csinálni. No. Én tudom. Én nem. Hol vagy?
Igen. Szóval kell csinálni. Ugye, Meghaltam. van az ember. És meg kell tekerni a ilyen tekerőt, és az a lényeg megkapjon el. De laggolsz. Én? Igen, nekem laggolsz. Gyere! Gyerünk! Megsült. Szia, köcsög. Hol van? Hol vagy? Itt vagyok. Hol? Kicsit laggol. Az igen, hogy estél egy nagyot. Nagyot estél. Te már felmentél? Bocsánat, én csak. Te már felmentél? Most hol vagy? Én megtekertem. Oj, Mike, ott volt lett a pénz. Pénz. Hív vissza. Jó? Gyere! Itt ezzel kell. Én itt volt az, amikor féledesítettem magam. Én elsőre tudom. Hello! Ba-ba! De nekem, igen, ez volt a baj, hogy Egyet. Az egy nagyon átka. Szia, én már a kis vittem. mert te már pro vagy. Jó, már 5-ször átvittem. Éppen a utolsó ugrásnál estem. Az a bajom, hogy rohadt hosszú. Miért itt lepatni? Én itt próbálkoztam jó hosszú időkön át. Már filattam a tűrítőt. Faszom. És mit még? De ez miért nem ugrik nagyobba? Amúgy, ja, meg amúgy nagyon lassú. Súlyos! Éppen beugrik. Meghaltam. Igen. És... Nem mondom, hogy rekeztem. Utolsó ugrásnál estem le, Dimi. Mi az a Dimi? Hát de nem nyomom, Jó, nem nyomom az ugrést. Jó, én kivittem. Arra meg keresem. Szóval itt ki a szél. Blitz a Blaze. Már megint. Bocsánat. Nem látta a kacsámat? Nem hallottad? Modi. Ja! Láttam, leestél. Nem én estem le. Én most jövök hozzád. Szia! És leesik! Büfögtél egyet amúgy. Mi? Jó volt? Jó volt büfögni? Itt a dalulélő. Nekem már 91 van. Én nem tudom, hogy nekem 53. Itt is van. Meg itt is. Keresem ki, nem tudok, hogy felveszem a hol. Mindenre utánam. De jó, hogy az mi. Te mit visztel a kezedbe? Létrát. Takarodj már innen. Takarodj már. Ide férünk. Itt léptél. Jó. Szia! Dimi! Szia!
fél, igen, meg a szíved. De én nem tudom kinyitni. Laggolok, nincs net. Pedig van. Hogy vigyen? Hogy menjek oda fel? Én ki tudtam vinni. Most lesz az a pálya, ami nagyon idegesítő. Mi? Akkor fúj a szél, azt menned kell előre. Ja, így tényleg. Drop. Ja, most én feljutottam. Tényleg itt van az a... Annyit mondok. Ez nagyon nehéz. Fúj a szél. Itt videó lesz rakva, hogy Mikel ma meg fogja vágni a videót. Ki fogok rakni még egyet, csak én nem fogom vágni, néha-néha. De nem vagy, nincsen időm. Holnap majd csináltam egy új, és holnap meg tudom vágni, mert hogy... Yes, sir? See? Meghaltam. Én ott vagyok, hogy meg kell csavarni, ezt a gőzöket kell leregélni. Szia, látlak. Szia, egyen meg a szíved. De te Szia. honnan lát? Neked én nem laggolok? No. Szia, szia. Nézzél fel. Szevasz, szevasz. Én nem látlak. Ja, tényleg ott vagy. Pislogok így rád. Inkább passzolj. Ha én itt leesek. Boom! Leestél. Nem estem Ugye meg. nem? Gyere. Gyere, ugolj rá. Akkor azt nézd, gyere utána. Meg. Na, azt mondtam, hogy essél le. Szia. Hogy gyere rá ott a pin. Én tudok. Lelök. Ez nem fair, ezt tekerd meg. Tekerted? Én meghaltam. Megtekerted? Én igen, már mind a hármat. Már? Jó, mert én ha előrébb. Amúgy még kell, figyelj, leugrasz így, nem kell meghalnod, mert vissza tudsz itt is jönni. Itt is vissza tudsz jönni, meg... Szóval, itt megcsavartad? Itt pipa van? És leesik az meg. Gyere, ugorj vissza! Ibi! Szia! Szia! Jobbá! Béna vagyok. Gyere! Nekem passzolj! Nekem nem. Papa, nekem majd megvan. Papa, kaphatok egy sört? Elér a fogad a sört? Nem. Akkor te még túl kicsi vagy ehhez. Apa, kaphatok egy cigit? Elér a fogad a sört? Akkor te még túl kicsi vagy ehhez. Móricka, megy a mamáiknak stékhez, és a papa megkérdezi. Móricka, De most merre kell menni? Ja. eléről fogos egyet? Hát persze, akkor basz meg magad. Én vagyok Móricka. Én ott hagytam azt a szivatos gyereket. Aki meg akart, megpróbált le. Kell, annyit szólok, hogy levegő lesz, és futni kell. Tudom, Ugrálni. tudom. Én A persze.
Merre kell menni? Mi van? Leestem. Pedig pont a végén volt. Ó! Szélnél azt megyek! Tudom, direkt ordítok. Én meg Ice Ventura. Aki ismeri Ice Venturát, vagy Ace Venturát, Én Mike Brickhammer a hír. They knows like a plan and a free book. Much understand the sound. Meghódtam. Bibi, hol vagy? Én most csinálom. Mi? Tehát én nem is látlak. Azért, mert vak vagy. Nem egy kis is senki. Nem fogasok. Persze, az meg. Aztán buktam. Én Szia, Dimi. Szia. nem jobb, Dimi. Én is. Neked mennyi pénzed van? 207. Nekem 116. 120. Mert te nem veszed fel. Lent is rengeteget elhagytál. Én nem fogod a sét. Túl hamar ugrok. Mert picit ugrik. Pici. Persze. Én meg 100-szor mondom el. Persze. Én ezzel csiszegettem itt órákon keresztül. Én itt nem tudtam átmenni. Be lehet gyorsítani, hogy... Én is azt a részben gyorsítottam neki. Csak hát a rendszer nem bírta, és letöröltem. Szóval és utolsó ugrás! Én is ugyanott halok meg, mint te. Mi? Én is ugyanott haltam meg, mint te. Én meg haza akarok menni. De én már harmadiknál voltam. Belagoltam. Igaz, hogy itthon vagyok, de haza akarok menni. Haza akarok menni. Én meg ebből játék. Utolsó ugrás! És megvan. De átjutottál? Nem, mert én még mindig itt a nagyobbik ugrásos valami, és ott nem ugrok. Teszhetem újra. De nézed a képernyőmet, hogy mit csinál? Hogy mit csinálok? De én mindig ezt csinálok. Kicsit ugrik! Itt ugrik! Mert a izénél kell ugrani, a sárgánál. Tudom, mindig ott ugrok. De én is szerinted akkor hogy jutottam ki? De én hamar ugrok. Mondjuk én is úgy volt az elsőnek. Nekem is Azt mondom, csak így nyomkodom előre a gombokat, azt csak lesz valami. Ja. Amúgy mikor be tudod Timelapse-nek is rakni, hogy gyorsító ezt a részét. Tudom. És én amikor ezt játszottam, igen, letöröltem a csatornámról, hogy szar lett, és szarul csináltam a timelapse-et, és szerintem ki van, nem tudom. Az volt, hogy jó, itt nem vár. Ó, bazd meg. Szia! Itt leesik! Jó, nem. Szia, bazd.
Te hol is vagy? Gyere, ugrálok. Szárazsege pattannak a bele 33. Annak is van egy idő, a segem kerekre. Itt meg legyek kell győzni ezt a gecit. Ezen nem lehet? Papa, ezzel verhetnek? Szép vasos lett a fel. Szeképé. Én megnézem, hogy tudok-e vásárolni valamit. Hát szerinted én... Nem csak... Nem! Megöltem! Mi van? Ez az meg... Megöltem Mimi. Dimi. Dimi. De azon nem... Imike, azon nem tudod megölni. Keressél ilyet. Kell. Meghaltam. De add már ide azt. Gyere, akkor utána. Jó, már jön is. Van food zone-ka. Ne! Utol fog érni. Vagy. Ebben a ceruzámat szedtem szét, de azt tudod miért? Egy ilyen filces volt. Az, hogy minek? Is A végén lesz egy ilyen robot. Azt kéne majd legyőzni. Tudom, az nagyon könnyű legyőzni. Hogy? Én úgy csináltam, mintha felültem volna oda fel. Én is felültem. Még azt mi se tudjuk. Jövök. Mi van? Tudom, hogy egy lányoknak nincsen fasza, de azért... Hát nekem van. Tudom, hogy lány vagyok, de... Sorry. Nem volt jó ötlet. Nem volt jó ötlet! Igen. Néni. Jó, itt állj. Jó. Én átítottam. Nem. Eljöttem ahhoz a mód. Hát... Szia! Szerintem meg is hozni kell ilyen vigyókat. Azt meg passzolni. Amúgy elég 2 csak. Leave the blade. Szia. Hogy senki ne tudjon átjönni. Szia, mindjárt megyek, csak egy ceruzát csinálok valakinek, anyának. Itt a Ceruzát robot! csinálok. Tudom. Imi, várjál meg, jó? Robot! Robot. Igen, ott a robot. De minden esik bukik. Felkészültél? Nagyon is.
Nagyon. Szóval Kimi. Nem lesz könnyű. De azt mondtad, nem lesz könnyű. Igen, nem lesz könnyű, de nekem igen. Azzal nem fog működni, Dum. De nekem nincs fegyverem. Mi belöktél? Minél lök be, Léci? Csinálom még mindig azt a de akkor mivel öljük meg? Szerintem ezzel kell, nem tudom. Én már olyan régen játszottam ki, mint a bűnvállal. Jön utána. Bementél? Most jön ide! Szerintem... Az anyád jó. Aztán mindjárt meghal. Jaj, mindjárt meghalok! Beléted is! Meghaltam. Jó, az egyik kezét leküzdöttem. Ennyi mindjárt meghal. Most újra kezdi az egészet. Igen. Szia! Újra kell öljen. Igen. Utolsó lövés, megdög. Itt megválasztod, bemezek, felveszem a pénzt. Nani? Nézd, itt jó? Én már meg... Szia, Amy! No. Szia! Sikerült! Oké. Kocs! Helybe. Itt egy pizzázó, nem? Gáz, ez egy... mi az? Ez nem egy pizzázó, ez egy gáz, az azt jelenti, hogy benzinkút. Ha nem, akkor javítsatok ki. Mert benzinkútnak úgy néz ki, de teljesen szó. Nem tudok megmozdulni. És laggolok. Tudom, mit csinálni? Hát akkor laggolsz. Nekem tudod, mennyi pénzem van? Na? 396. Miért nem tudok megmozdulni? Amúgy képzeld el, vágott a játék. Ki kell nyitnod egy ajtót, és hát akkor mi kell. De régen amúgy nem úgy volt. Már változott a játék.
Hát az a baj, hogy laggolok, nem tudok megmozdulni. A kubák feje maga. És itt ki kell köszönni, mert nem tudok megmozdulni. Úgyhogy hát itt vége. Kihatottam! Nekem itt vége, mert én nem tudok kijutni, mert nem tudok megmozdulni. Valami nincs én, de jó. Úgyhogy... Ha? Neki a baj ma? Hát... Sziasztok! De mennyi pénzem van? 500 kell. Mi játszottuk végre most az én csatornámról még? Akkor... Sziasztok! Majd találkozunk egy újabb videóban.